Se kőolaj, se földgáz. 1961-ben még nem kis csalódottságot okozott a sós vízfeltörése az egerszalókiaknak, amikor abban reménykedtek, hogy aranyra vagy olajra bukkanhatnak. Aztán mégis a megye eddig legnagyobb beruházása valósult meg azzal, hogy 3 évvel ezelőtt megnyílt a Thermal Spa, majd ez év nyarán a 203 szobás hotel, így együtt a Saliris Resort Spa és Konferencia Hotel Egerszalókon. A 17 medencével, 1900 négyzetméter vízfelülettel rendelkező fürdő elsősorban egyéni vendégeinknek nyújt élményt, de frissítő kikapcsolódás azoknak is, akik 11 rendezvénytermünk több mint 700 fős kapacitását használják. A spa és konferencia jelleghez tartozó szolgáltatások magas színvonala mellé gasztronómiai profilt párosítottunk, melynek jegyében a megye borászait, kézműves sajtkészítőit, méhészeit, cukrászait, kemencés ételkészítőit ismertetjük meg szálló vendégeinkkel.